Alapvetően egy szeretnivaló ember volt, és rengeteg szeretetet adott, barátságot és szeretetet. Ami nagyon ritka ebben a szakmában, hogy mert mindezt rendkívül önzetlenül tette, szóval. Az ember nem is vette észre, hogy hogy ő elfogad engem. Például, hogy ez egy nagyon érdekes dolog, ami első találkozásunk, ez 1971. 71-ben csináltam az első hosszabb filmet, Nagykovácsiba forgattuk a Hangyaboly című filmet, a Fábri Zoltánnal, és az Illés Gyuri bácsi volt a főnök, ő volt az operatőr, és én ahogy kijöttem a főnök, rögtön magam elé vitt, úgyhogy az első nap leültetett a kamera mögé. Ebben volt az egyik nagysága a mesterünknek, hogy rögtön bedobta, akiben hitt, az bedobta a mélyvízbe. Föl se tudtam állni, az egész film alatt én ültem a kamerába, tehát minden jelenetet én vettem föl, és azért érdekes a történet, pont a Nagykovácsi templom volt a fő helyszínünk, és mindig eszembe jut, ha elmegyek mellett, hogy Törőcsik Mari akkor jött oda hozzám, ott, azon a forgatáson, és azt mondta nekem, hogy a párom beszélni szeretne magával. Ez a Mári Gyula volt. És ebből lett a Prés című film. A Mari főszereplésével Mári Gyula rendezésével, és megkaptam elsőnek egy óra hosszú játékfilmet, amit a Balázs Béla stúdió keretén belül készült. És ez elkészült, és nagy sikere volt, és nagyon nézték, és elterjedt róla mindenféle, többek között az, hogyan van fényképezve. És a Vili hazajött, annyira volt még, azt mondom, hogy a Vilinek csak az első játékfilmje volt meg, szinte ugyanakkor, a Hired Hand című film volt, amit csinált a Peter Fondával, azt hiszem. És hazajött látogatóban, mint mindig, és az első, hogy a mesterünket, az Illést megkeres. És az össze rögtön azt mondta neki, hogy Vilikem, nem mehetsz el addig, amíg nem láttad a Koltainak a filmjét, a Prést. És emlékszem, hogy egy kisvetítőben néztük a filmgyárban, és a Vili úgy jött ki utána, hogy ezt hogy csináltad, hogy ez elképesztő, hogy ez gyönyörű, egy fekete-fehér film volt. Hogy annyira szép, hogy ezt teljes mértékig megőrzi magába, és vissza magába. És az volt a pillanat, amikor tulajdonképpen a mi barátságunk, hát el lett ültetve, akkor kezdett bimbózni a barátság. És ettől kezdve érdekeltük egymást, tehát érdekelt, hogy mi van velem, ahogy engem, hát természetesen mi úgy tudtuk őt látni, az ő filmét egyáltalán, hogy létezett egy filmklub, akkor, ahova beengedtek egy amerikai filmet minden héten, vagy minden hónapban egyet, nem is tudom már, hogy volt, és ezt egy külön vetítésen lehetett látni a filmklubban, csak nagyon speciális vendégeknek be kellett lógni, szó szerint, és néha megjelent, hogy Zsigmond Vilmos, akkor óriási ováció volt mindig, hogy a Vili már ekkora ember, hogy az elején még úgy, hogy Williams Zsigmond úgy volt kiírva, és aztán akarták neki megváltoztatni a nevét, mindenki mondta, hogy hogy lehet ez így, meg úgy, és akkor egyszer valaki azt mondta, hogy Vili, ne viccelj, hát ez egy isteni név, Vilmos Zsigmond, de akkor legyél, hogy teljesen nem kell ezt megváltoztatni, egy isteni. Csak a Vili megnyugodott, hogy végül is így van, és maradt a Vilmos Zsigmond. És ettől kezdve tulajdonképpen ment a barátság közöttünk, és egy érdekes dolog volt, hogy közben történt meg, nagy sokára persze a gyönyörű filmjeit láttuk mindig ott a klubban, máshol nem. Az egyik ilyen film volt a mai napig az egyik kedvencem tőle, a Scarecrow, úgy hívják, ez a madárijesztő című film, ami egy csodálatosan fényképezett film volt, és nagyon azokkal az eszközökkel, ahogy mi gondolkodtunk akkor Magyarországon, egy bizonyos dokumentarista, de dokumentarista költészet volt tulajdonképpen. Beleengedett mindent, amit megengedett egy dokumentumfilmben, az, hogy az ember egy kicsit szabadabban fogalmaz, másképp mozog, olyanokat lát meg, az ember úgy dolgozott mindig mi is, én jobb szemes vagyok, és az undag a rajta volt a kamerán, de a bal szemem nyitva volt, mert láttam, hogy mi történik itt vagy ott, és tudtam, hogy néha olyan dolog történik ott, ami sokkal jobb, mint ami velem szem. És akkor egész egyszerűen elmentem oda, de úgy, mint a költészet, ezt úgy csináltuk, hogy visszakötöttük. Úgy, mintha egy mondattak folytatódna, ott leraktuk a vesszőt, és visszajöttünk ugyanoda, ahol abba hagytuk. És a része lett a mondatnak. Mindig mondtuk, hogy egy mondatot csinálunk, valószínűleg egy egész film egy mondat, és a végén ott a pont. De közben el lehet kalandozni ilyen mellékutcákba, ha visszatud az ember a költészettel kötni, újra meg újra. És a Vili is nagy szabadsággal csinálta ezt, és szerintem nekik nagyon nehéz dolga volt, mert Amerikában ezt ugye még nem nagyon ismerték. Szerették ezt a két magyart,
a Vilmost meg a Lászlót, ezt a két magyart, aki odaadott nekik a Jóisten ajándékba, mind a kettő üléstanítvány, és elindult ez a csoda ott Amerikában, és elkezdték fel, hogy ezek nem csak olcsók, hanem jók is, hogy ezek tudnak mindent, hogy teljesen másképp fogalmaznak, másképp látják a világot, mert először azt számított, hogy olcsón lehet hozzájutni egy jó emberhez, de aztán rájöttek, hogy ezek sokkal többet tudnak, és hogy másképp gondolkodnak, és fogalmazni is tudnak, és tudják, hogy mi egy képnek az értéke. Most ezért már eszembe jut, azért mondom közben, hogy a Willivel volt végig egy tervünk, ha már a költészetről beszélek és a képről, hogy írunk egy könyvet együtt a film és a képzőművészet kapcsolatáról, hogy hogyan örököljük meg a képzőművészetből bizonyos dolgokat, elsősorban fényekben és színekben, alapvető kompozíciókban, és hogy ezeket hogy rakjuk össze, és hogy építjük vissza ezt csak a filmbe, vagy tudatunkon kívül, általában úgy történt, hogy az ember ezt nem tudja, csak meglépi ezeket a lépéseket, mert itt belül, itt van az, amit tudunk, amit tanultunk, alapvetően egy fantasztikus nő tanított mindannyiunkat, ugyanaz a Szőlősiné nevű hölgy, aki úgy tanított képzőművészetet, hogy kívülről tudtunk minden múzeumot, a Ludwigot akkor még nem, de hogy azt tudtuk, hogy bemegyünk valahova, Velencébe például bárhova, bármelyik templomba, hogy mi van a bal oldal, mi van szembe, mi van fönn, mindenki tudta kívülről. És amikor oda mentünk, akkor én például úgy fényképeztem, volt egy ösztöndíjjal voltam a főiskola végén, pont kaptam egy ösztöndíjat Velencei Biennálére, és végig úgy fényképeztem két fényképezőgéppel, megállás nélkül, hogy ebből tudjon majd tanítani a Szőlősinél. Mert ócska diái voltak, fekete-fehér, rossz, megrongálódott, régi, elégett diák voltak, és én neki gyönyörű kodakba, gyönyörű színesbe adtam ugyanazt vissza, amit nekünk megtanított, és én onnan fényképeztem, ahonnan tudtam, hogy fényképezni kell a szobrot. Például a Corleone-i lovasszobrot, ezt pontosan tudtam, hogy honnan kell fényképezni. Szóval a Willivel nagyon sokáig terveztük ezt, ebből nem lett semmi, mint egy csomó dologból az életben, hogy legyen egy könyv, hogy próbáljuk megmagyarázni, nagyon nehéz egyébként, hogy szivárog be a képzőművészet a filmbe, és hogy ad a képzőművészet a filmnek erőt, és hogy tanít meg minket például hogy lehet fénnyel operálni, fénnyel beszélni, hogy van, mi az az egy fényből, az egy pontból való világítás, a lényeg, az a source-nak, mondják, az egy source, ami a napfény, ugye, amit úgy ismerünk, hogy a nap mindig megoldja ezt, mert egy helyről jön, egy darab nagy, és azt osztjuk szét darabokra. Ugyanezt csináltuk mi meg lámpával, hogy én mindig arra törekedtem is, hogy egy helyről jöjjön a fény, lehetőleg, és azt én elosztom a térbe, tehát oda, ott elveszem, ahol nem kell, ahol azt akarom, hogy sötétebb legyen, és oda terelem vissza azt a fényt, amit megkaptam ajándékba, ahova éppen kell, és annyit belőle, amennyit gondolok. És a Will is csinálta, hogy az egy pontból való gondolkodás, egy nagy fény, és ez a napfényből való kiindulás, ezt is tanította, ugyanaz az ember tanította neki a világítást, a Bojkovszky Béla, akinek mikor Oscar-díjat kapott, megköszönte, ott csak egy pár név volt, és az egyik volt a Bojkovszky, a másik az Illés, és a harmadik a Badal János, aki akkor tanársegédként gondol, aki Franciaország legnagyobb operatőre lett egyébként, ugyanúgy az Illés mellől jött ki, de egy kicsit hamarabb végzett, tehát majdnem, hogy együtt tanítottak az Illéssel. Ez a könyv nem született meg, ezt sajnáljuk, mert mindannyian a Fermeren nőttünk föl például, mert alapvetően a Fermertől tanultuk meg, Vörmírnek is mondják, tudom, hogy egy is lehet mondani, így tanultuk mi a Braille-et, soha nem tudtuk Braille-t, csak Bröhelnek. Mert a Szőlősiné nem engedte. Szóval nagyon nagy szabályaik voltak, nagyon komolyan tudtuk, hogy mit, hogyan lehet mondani, és hogy mi mit jelent. És a Fermer ugye alapvető kiindulási pont mindenki számára. Pán, aki az egy pontból való fénybe gondolkodik, hogy onnan jön valami, és az osztódik el a télben a megfelelő helyre, amihez én hozzátehetek. Általában az a baj, hogy az ember néha elfelejti elvenni, mert abból csak a rosszat kell elvenni, ami onnan jön, és hozzátenni a jót, ami annak jó, aki éppen a képen van, tehát most egy női arcról beszélek például, hogy ugye meg akarom szépen csinálni, akkor csak elterelem onnan elveszem, ahol nem jön, de hagyom, hogy érvényes, akár csak a reflexei, mert azok pont jók az arcnak, akkor csak azt engedem oda. Ezt így mondhatnák, hogy ezt így könnyű elmondani, de ez teljesen így van meg bennünk, szerintem Willibe is, meg bennem is, hogy alapvetően így gondolkodunk, hogy belül készen vagyunk valamire. Willit ez a gondolkodás nevelte, és a Lacit is mindig hozzá kell tennem, ezek nagyon együtt mentek, de Willi mégis elszakadt egy ponton, és elkezdett egy teljesen másfajta pályán menni. Ez szerencse kérdése is, adottság kérdése is, szerencse is, meg tényleg így van, hogy ki jön velem szembe a folyosón. Itt arról van szó, hogy ki az, aki pont aznap velem akar találkozni, vagy véletlenül fog velem találkozni, vagy valaki egy vacsoránál pont rólam fog beszélni aznap este. Ez Hollywoodban nagyon fontos dolog.
hogy pont rólam beszélnek, és valamiért én vagyok a téma, mert valamit bemutattak éppen tőlem egy filmet, ami érdekes volt, különös volt, felhívta magára a figyelmet, és attól kezdve elkezdik, hogy ki ez a pacák, hogy van ez, hogy hívják, és egyszer csak az ember ott van. Na most nekem ott például az elején a Vili rengeteget segített, ezt mindig el kell mondjanom, mert a Vili az elején elvitt engem például egy képviselethez, az agenthez, ez ugyanazokhoz, ahol ő tartozott, hogy itt van egy új srác, hogy itt van egy új srác, aki ügyes, érdekes, mind akkor meg volt nekem a Mephisto, már nekem meg volt a Megáll az idő, már nekem meg volt az Angi Vera, nekem már meg volt egy csomó olyan film, amit ismert már a világ. Hamarabb tudták meg az Angi Verából, majdnem, hogy többet köszönhettem, mint a Mephistonak, ezt alig hiszik el, hogy az Angi Vera című film vitt ki engem először Amerikába, amerikai filmet fényképezni, Mexikóba. Ez így van. És a Vili akkor eljött velem ehhez az agenthez, a sejtjehez, és úgy mutatott be, hogy itt van egy srác, akivel érdemes lenne foglalkozni. Na most ezek a lépések egyedül nem tehetők meg szinte. Szóval ehhez kellett az a szeretet, amiről az elején próbáltam beszélni, ami Viliben alapvetően volt, hogy segíteni. Na most itt volt egy megállapodás is, azt hiszem az Illéssel, hogy ha ő valakit küld, a mester, hogy ezzel ér, akkor azt segítsétek, legyetek szívesek. És ezt ők abszolút betartották, vagy Vili különösen tartotta be. Eljutottunk, szóval oda lett egyébként, ott kaptam is rögtön egy olyan ajánlatot, amiben képviselt egy az agent, és oda kerültem én is hozzájuk, és elkezdtem folyamatosan dolgozni. Mindig a Vili megtette azt a lépést nekem, amit nem tud az ember magától, és ez a legnehezebb. Amerikában az ember tértelen még az elején, nem ismer senkit, és a Vili rögtön odaadta a stábját nekem. Tehát az mindig, hogy tudom, hogy neked kell egy jó fővilágosor, kell egy jó kameraman, kell egy jó segédoperatőr, aki majd az élességet állítja. És mindig mondta a neveket. Aztán később én is ezt csináltam másokkal, de Vili nekem adta sorba ezeket a barátokat, akik mind ott maradtak kicsit mellettem, és dolgoztunk együtt, és nagyon szép dolgok voltak. És Vilivel együtt lenni is csoda volt. Én nagyon sokat élvezhettem azt, hogy amikor még a legelején ő nagyon szeretett főzni, meg vacsorákat adni, meg mindent, és ide oda hívta, nagyon, nagyon jó nevű emberek jöttek, és így engem, én is megismerettem őket, mindig elhívott magához. Amikor ott voltam véletlenül, és jött hozzá például a John Alonso, aki a Chinatown fényképezte, például ezt mindenki ismeri, a kínai negyedet, ott volt a John Alonso, ki volt ott? Ott volt a Carlo Di Palma, aki csinálta a Vörös Sivatagot. Aztán ott volt az, aki fényképezte a French Connection-t, az egy nagyon híres. Ezek mind ott voltak, ezek mind ilyen, hát ugye egy asztal körül az ember előbb-utóbb barát lett. Annak ellenére, hogy akkor én még nem beszéltem úgy nyelvet, egyáltalán nem. De már az első filmemnél már annyit felszedtem, ez Mexikóban történt ez az első film, az ott a címe, hogy Gabi, egy tolókocsiba kényszerült lányról szólt, egy gyönyörű történet volt, Liv Ullmann volt az egyik főszereplő, Robert Lodge volt a másik, csupa jó név, és azután én már annyira beszéltem, hogy már tudtam így társaságban egy kicsit viselkedni, de Vili mindenhova mindig elvitt magával. Volt, hogy néha csak maga mellé ültetett az autóba, hogy menjünk együtt, el kell intéznem valamit, gyere velem. Aztán utána leülünk, majd eszünk valamit, de hogy gyere velem addig. Úgyhogy egy csomó dologban magánéletében is ilyen módon részt vettem. És ezekben a fantasztikus vacsorákban volt neki egy gyönyörű kis háza később, a Hollywood Hillen volt, a Los Tilos, még emlékszem, még a címre is emlékszem, hogy ez, és ott volt egy nagyon szép háza, egy olaszos ház, és ott nagyon sok vendéget hívott meg mindig, és mindig, amikor vendégség volt, akkor mindig ott voltam, ha véletlenül ott voltam, így aztán megismertem, így ismertem meg a Storárot, aki már ismerte a munkáimat, de ott lettünk barátok, mert a Vilivel egy alapbarát volt, és nekünk olyan esték voltak, hogy direkt ezért olasz kaja volt, olasz főztek, sőt volt, hogy a Storáról éppen magáról hozott egy embert, aki leült a zongorához, kiderült, hogy zeneszerző volt, és ő írta a Quando, Quando, Quando cím. Olyan zene, ezek mind száz éve mindenki ismertek, elkezdte neki mondani az összes olasz dalnak, azért, akkor elájúzta, hogy ezt te honnan tudod. Hát honnan ne tudnám? Hát ezen nőttünk föl, az magyar srácok mind ezeken a fantasztikus notek. De ezek az esték beragyogták nekem az a teret szó szerint. Ezek az esték, ezek veretes esték voltak, és az ember vitte magával. Az volt a Vili szokás, ez az ötlete volt, hogy ha valaki Oscar-díjra van jelölve a barátok közül, de nem ő, ugye, hanem a barátok közül valaki, akkor legyen egy este, és együtt nézzük meg az Oscar-t.
És ettől aztán rengeteg ember volt, és együtt néztük azt a barátot, aki vagy fölment a színpadra, vagy nem, de elképesztő esték voltak együtt. Egyszer éppen egy ilyen volt, hogy áramszünet le. Hát ilyet végén még nem láttam, a Willit a tetőkön mászott, mindenki húzták a kábelt, mindenki valahogy képet csináljanak, mert ezért volt az egész, hogy együtt nézzük az Oscar. És pont elment az egész környéken, minden, aztán végül valahogy kép lett. Azt hiszem akkor a Chris Menges nyert. Azt a Willi annyira nem szerette, nekem később az életem része lett ez az ember. Majdnem filmet csináltunk együtt, úgyhogy már ő mint rendező dolgozott akkor. Csak a főzést elkezdtem elmondom, mert ez nagyon édes dolog volt. Szét volt osztva a magyarok között, ezek mind 56-ban mentek el, szinte egyszer, és mind a hárman a szakmába kerültek. Egyik a Peter Medák, a másik a Peter Sorrell és a Willi. A Peter Medák főzte a legjobb rakott krumplit. Elképesztő rakott krumplit csinált, de olyan, hogy ilyen magas tepsébe, és az végig a rakva volt. Az, alig lehet, emlékszem, hogy egyszer úgy ettünk, hogy rosszul lett mindenki, a Willi is. Én is, mert mindenki annyit evett, hogy nem bírtuk ki. De annyira volt jó, nem beszélve a gyúborka salátát, majd elszaladtak a Hortobágy nevű magyar étterembe Los Angeles, és gyorsasztak, hogy gyerekek, ne vigyetek, tele vagyok venni, adjatok már valamit enni, valami süteményt, és akkor hozták a túros rétet. Na most hát így együtt ez már nem, szóval ez már nem lehetett kibír. De fantasztikus volt. Willi csinálta a legjobb paprikás csirkét, és az bármikor csípőből, ami bármikor el tudta kezdeni, és mindig ugyanolyan jó volt. Nagyon sokszor voltam úgy, hogy csak véletlenül beállítottam hozzájuk, például Big Sur-en volt egy gyönyörű háza, ez régen egy furcsa település volt, közvetlen rászakad, San Francisco és Los Angeles között van, és egy sziklák vannak, amik rászakadnak az óceánra, és a szikla tetején van ez a település, és ott azért istálok voltak valamikor, abból csináltak ilyen, egymástól 2-3 kilométerre vannak a házak, szóval nagyon, nagyon nagy terület, és csend, és béke, és nyugalom, és ott is főzött, ahogy meglátott, mert egyszer meghívott, abban a pillanatban elkezdte főzni a paprikás csirkét. És a Peter Sorrell, aki fotós volt, és rengeteg nagy amerikai filmnek volt a fotósa, nekem is dolgozott, ő meg a borjú paprikást csinálta nagy. Szóval azért mondom, hogy el volt osztva, és akkor összejöttünk, hát az őrület volt a ennivalóról, a Willi bármikor boldogan, nagyon szeretett enni, és nagyon szerette a magyarokat, persze a magyar ízeket a legjobban. Szóval mi rengeteget dolgoztunk, volt ugye nagyon sokat, olyan is volt, hogy meglátogattam őt a Bonfire and Vanities-nek a forgatásán, a Hiúság mágiája forgatásán meglátogattam őt, és azt mondták, hogy azért, mert itt van a Lajos, hogy menjünk el, vigyük el őt vacsorázni. Na most ezek olyan ajándékok, amit az ember nem tud eléggé megköszönni, hogy forgatás után, amikor az ember alig vár, hogy hazamenjen, akkor nem hazamentek, hanem elvittek engem egy étterembe. De jött a fővilágosító, az első asszisztens, mindenki jött, hogy a Lajossal legyünk együtt. És hát ez a Willitől való, a Willi ötlete volt nyilván, és a Willi megvalósította. Elképesztő esték voltak így együtt, és ott is mindig megismerkedtem emberek, akik később munkatársaim lettek. Aki ott ült akkor, mint fővilágosító, az később nekem amerikai filmben lett fővilágosító. Szóval éppen mindig adta nekem a lehetőséget arra, hogy együtt tartani, amennyire csak lehet a csapatot. Volt egy nagyon szép dolog az életünkben, hogy amikor én úgy alakult, és hát ez egy nagyon nagy dolog, hogy velem is megtörtént, hogy én is Oscar jelölt lettem. A Malena című olasz filmemért. És ezt ők is nagyon szeretik, és tudom, hogy rám szavaztak, és egyszer csak bekerültem az ötbe. Hát ami egy nagyon nagy dolog, mindig mondják, hogy néha nagyobb dolog bekerülni az ötbe, mint megnyerni. De tényleg ez olyan dolog, hogy nem tud. És van egy gyönyörű szokás, én azt hiszem, hogy ezt itt nem mondtam el, de most elmondom úgyis, hogy a Kodak a nagy este, mielőtt a nagy átadás van, egy estével előbb, egy speciális étteremben csinál egy fogadást, hogy ott van mindenki, az egész krém, akik valaha jelöltek voltak, vagy nyertek, és ott van a minden nagy cégnek a vezetőségének egy rendkívüli jó társaság van jelen, és én nem tudtam, hogy mi ott kapunk egy díjat. Az öt jelölt, az kapunk egy ekkora üvegláng. Ez a láng az, ami szerintük, és ez a lényeg az ajándéknak, hogy ez a láng kell, hogy bennünk lobogjon ahhoz, hogy alkotni tudjunk. Az a szimbolikája. És ez gyönyörű. Gyönyörű az üzenet. De ki kell menni, és ezt sem tudtam, és meg kell köszönni. Ugyanúgy, mint az Oscar. Úgyhogy én kimentem, és mondtam, és csináltam angol egy nagy beszédet, általában gyönyörű, mondták, hogy gyönyörű volt, és az Owen Roizman, akinek elfettem, ő csinálta a French Connection, az Owen Roizman jött oda, azt mondta, hogy te ilyen szépen tudsz beszélni, mert én nem tudom, én csak mondtam, és azért tudtam beszélni, mert ott ült a Willi, és ott ült a Laci.
és mondtam, hogy na végre egy olyan közegben vagyok, ahol el tudom mondani azt a köszönetet, amivel már régen tartozom nekik. És úgy mondtam, és a Fili odajött a végén, és sose felejtem. Odajött a végén, és azt mondta, hogy nem kellett volna ennyire megköszönnöd. És mondtam, hogy mit jelent ez a mondat? És nagyon sokára jöttem rá, de rendkívül ki. Hogy ez azt jelentette tulajdonképpen, hogy hát ezt azért te csináltad. Hogy ez azért a teddy, nem kell ez annyira, de én úgy éreztem, hogy nagyon helyén való volt, hogy én akkor ezt meg tudtam köszönni. És nagyon sokan megjegyezték, hogy tényleg végre olyanokat mondtam, és a megfelelő helyen mondtam azt, amivel régen tartoztam nekik. Szóval rengeteg ilyen magán dolog fűződik a Vilihez, még ahogy elmentünk a házba, mindig az, hogy na menjünk valahova, menjünk enni, mert az elő is az mindig része volt ennek, de hogy menjünk kirándulni, és soha nem feltett el, mindig a nyakába lógott a fényképezőgép. Akárhova mentünk, ő azonnal a fényképezőgéppel jött. Állandóan váltogatta a kép, emlékszem, hogy imádott venni, akár a repülőn, amikor átrepült Amerikával, Európával, vagy oda, vagy mindig vett egy másik fényképezőgép. És állandóan mindent rögzített. Na ebből lett ez a kiállítás, ez a gyönyörű kiállítás itt szerintem, ami nem rég volt, ugye, 15-ben, hogy én is itt voltam, de nem a megnyitó, mert azon nem voltam, hanem később a Csaba elvitt engem itt, és egyszer azt mondta, gyere el és körbeviszlek, és egy fantasztikus élmény, én nem tudtam, hogy a Vili nem tudott egy csomó fotóról, tudom, hogy egy bőrönbe voltak meghúzódva, a negat, előse volt még hívva, olyan is volt, és előkerültek a csodák, és tényleg valami egy olyan emberről kezdett beszélni, aki világ életében a képbe gondolkodott. Pedig ő nem is igazán akart, tudom, hogy ő először a fényképezést akarta igazán csak, még a főiskolán is gondolt egy darabig, hogy ő nem értette, hogy miért került oda, ezt csak úgy anekdotából tudom, hogy ő fényképező jött, hogy mi az, hogy itt mozog minden, hogy ez a, hát ő azt hitte, hogy ez csak egy ilyen alapiskola, az ember megtanítják, aki az embert megtanítják fényképezni, azt hitte, hogy az a filmvészeti főiskola. És látszik, hogy az első, amikor az emlékképben már megjelenik a szemlélet. Hogy azt mondom, hogy ez csak egy emlék New Yorkra. Igen, ez csak egy utcának a negyede. Ez csak egy másik sarok. Ez csak egy autó, de nyitva van az ajta. Mit tudom én, valamiért más, mint aki... Szóval amikor egy ember észreveszi a világot. És azt mondom, mind ott volt a Viliben, az összes képen ott van, hogy már akkor is látott. És ez egy nagyon nagy ajándéka az életnek, hogy az ember elkezd látni, és úgy kezd látni, hogy más nem lát. És mindig mondják, hogy mi a probléma neked, hogy lemegy a nap, hát lemegy a nap. De nem észrevetted abban, hogy abban mi a csoda? Hogy tud lemenni, na, hányféleképpen tud lemenni egy nap? Mert nekem volt részem egy jó pár helyen lenni a világban, Vilivel is, meg Vili nélkül is rengetege, hogy megy le, és hogy milyen csodája van, amit tényleg rögzíteni kell tudni. És milyen értéke van egy délutánnak. És lehet, hogy azért, én azt is nyilatkoztam egyszer, hogy azért érdemes meghalni. Egyszer New Yorkba ott ragadtam, véletlenül elment az összes gép, és ott ragadt. Tudtam, hogy nem fogok tudni elmenni, több óra múlva fog elvinni valami onnan. És ment le a nap, és egyszer csak ott láttam, hogy megy egy repülő, így megy át a lemenő napon, egy üveg tetőn keresztül ki lehetett le. És azt mondtam, hogy nekem már megérte, hogy itt voltam. Hogy engem nem vitt el az a gép, amivel el kellett volna menni. Ezt az illéstől tanultuk egyébként majdnem mindannyian. Mindig azt mondta, hogy de sem mindegy, hogy te ki vagy, hogy te milyen szemléletű ember vagy. Mikor csinálsz egy filmet, akkor ahhoz az anyaghoz kell kötődnöd, ami le van írva, és ez a forgatókönyv. És a forgatókönyvben kell megtalálni magadat a saját nézőponton keresztül, tehát az ügy érdekében csinálod meg azt, amit egyébként tudsz, azt nem csak használod, hanem arra használod, amit abban el kell mondani, erősítve egy dramaturgiai mondani valót például. És ez már nagy részben a kompozíció és a fény kérdése, hogy tudok mesélteni egy hangulatot, vagy éppen egy arcot. Mert az arcot azt el tudjuk rongálni. Mind a ketten úgy nőttünk föl, hogy az Illés még azt mondta, hogy nagyon vigyázzatok, mert egy nagyon nagy felelősséget van az emberi arc. És ez így van, hogy azért nagyon felelősek vagyunk, és egyedül mi vagyunk. Mert nagyon befolyásolni tudjuk, hogy valaki hogy néz ki, akár a karakterét tudjuk megváltoztatni, hogy egy ellenszenvesből nagyon kedveset, vagy legalábbis szeretni valót, vagy mondjuk szeretni valót lehet. Azt meg tudjuk csinálni fénnyel. Tudunk segíteni valakinek, és abban benne van, és ez látható egyébként sok helyen, nekem is mondták már, hogy látszik az, hogy azt az embert szeretted, akit fényképet. Lehet látni, minden kockán lehet látni. És ez a Vilibe is megvolt. Ez alapvető, hogy nem csak azt visszük magunkkal, amit tudunk, hanem alkalmazkodunk egy irodalmi anyaghoz, és azzal együtt tesszük, hát nézhetővé egy moziba mondjuk, és a közönség számára befogadhatóvá. Hát most ő is úgy szenvedne, mint mi maszkkal ülne otthon valószínűleg. Vili nem tudom, hogy mennyire volt félős, de szerintem betartaná. Én most értem rá gondolom, szerintem betartaná a maszkos dolgot.
és szenvedne attól, hogy nem lehet kimenni, mert egy örök, olyan mozgékony ember volt, hogy mikor már nagyon nem működtek, mert a lábasról az egy kicsit fájt, meg nem, nem volt annyi egészségileg olyan, akkor is menni, felfedezni, magunkhoz ölelni a világot, ezt így hívják. Ő egyfolytában magához akarta ölelni a világot, és ez gyönyörűségesen szép. Szerintem ő azt csinálná, mindannyian várnánk, hogy esetleg ránk köszönt valami csoda. Én is azt várom, egyébként van a kezemben egy gyönyörű anyag, de most már mint rendező dolgozom, és van egy nagyon szép anyag, ami pont arról a kitartásról szól, a talpon maradásról szól, a történelem teljes viharában. Itt Európában ezt átéltük, a két világháború elég volt hozzá, meg az 56-unk, hogy szépen, hogy valahogy, mert talpon maradni akkor is minden áron, talpon maradni és segíteni, mindenkinek másnak segíteni, amíg bennem van annyi energia, hogy másnak tudok segíteni, akkor azt oda kell adni. Digitális technikában jól vagyok, az elején harcoltunk a Willis, harcolt a Soraro, pont a legjobb barátunk, aki mindig azt mondta, hogy Lajos, végünk van, vége a filmnek. Aztán egyszer csak maradt a film sokáig, és egyszer csak a harmadik filmjét csináltam a Woody Allennel digitálisan, a Storáról például. És nem panaszkodik, hanem az előnyeit próbálja mondani, hogy ott mit lehet kitalálni, meg hogy milyen kamerát használni. Szóval megtalálta magát benne. Én véletlenül volt tanítványom, aki sajnos meghalt közben, a Kamondi Zoltán. Kamondi Zoltánnak a filmben én producer voltam, mert ő kért, hogy legyek mellette. Én tanítványom volt. És ott megismertem először ezt a technikát. Egy Nagy András nevű fiú volt az operatőr, aki nagyon értette ez. És most, amikor csináltam a Zárójelentés című filmet a Szabóval, az utolsó filmünket, ami még benn van, csak ugye megállította, a nézettség gyönyörű volt, csak megállította a maszk. És akkor ő mellettem volt, ott volt mellettem, akkor én voltam az operatőr, ott volt mellettem végig, és nagyon sokat segített, és tulajdonképpen beleszoktam teljesen abba, hogy így is lehet, azt is lehet úgy csinálni. Pont ő mondta, aki nagyon tudja a technikai adottságait, hogy egyáltalán nem látszik a mi filmünkön, hogy ez nem film. Mert hogy lehet, néha lehet, hogy látja az ember, és ha látja az ember, akkor nagyon rossz. De semmi nem látszik rajta, hogy ez nem film. Úgyhogy egyelőre szeretjük. Még egyszer a Willire nem tudom, hogy mit csinálna, most valószínűleg ő is imádkozna, hogy minél hamarabb legyen már munka, mert most a munkáért imádkozik mindenki, hogy milyen munka, az a csoda, hogyha egyáltalán valami minőségi dolog történik. A lényeg az, hogy abban a sikere borzasztóan szükségünk van, ezt kár letagadni, meg hazudunk mindig, hogy jaj, nem számít, dehogy is nem számít. Borzasztóan számít az, hogy valaki meglátja bennem, meglátja azt, amiért én dolgoztam végig is. Ezeket a dolgokat, amit próbáltam itt most elmondani fényből, ezeket a rejtett titkot, amit tudunk valahol belül, és egyszer csak ott van a vászon, annélkül, mert még mondom, a gyomorszájon, itt dől el minden, itt. Ez biztos. És innen, ha jön, diktál valamit, egy régi emlék, amit nem is tudom, hogy van, és egyszer csak ott van, és csinálom. Azért, mert az enyém, és egyszer valamiért megéltem. És egyszerűen tudom, hogy mit kell most csinálni. Ezzel tele van nyilván a Vilmos is, a gyerekkorától kezdve végigcsinált mindent. Hogy ezt valaki észreveszi, egyszer például csináltunk egy Bizalom című filmet a Szabóval. Volt egy szoba, ahol egyetlen egy csillár éget, ez a háború alatt játszódik, egy kényszerűzett helyzetben, hogy valakit összeraknak egy ember, az életében addig nem ismert, és egy szobába kell élnie vele, mintha a férje lenne. És abban egyetlen egy izzó ég a csillárban. És annak megvolt a lényege, hogy az a csillár, miért az egy izzó ég, és az mennyi fényt ad. És tűz van a kandallóba, csak nem tud meleget adni, nem ér el az emberig. De látszik, hogy ég. És úgy kellett felépíteni, hogy annak sincs meleg, és az ember olyan helyzet, amikor az ember elfelejti levenni a nagy kabátját. Mert nem tud melegséghez jutni sehonnan, pedig ott van minden. Ezt érzékel, és ezt valaki észrevette Amerikán. 3 oldalt írt arról az egy ízóról. Na ezért érdemes. És akkor nem lehet azt mondani, hogy akkor ez számít, hogy ne számítana. Hát ez siker, ez mindenképpen siker. Akkor is, hogy csak én olvastam el azt a 3 oldalt. De ez nem így van, de nyilván sokan. De ha csak én olvastam volna, akkor is, az az enyém. Ugye Vidit, ez szerintem ugyanúgy érdekelte, mint engem. Abszolút, persze. Én nagyon szeretem a fekete-fehéret. És a színes filmet forgat most már az ember, ugye, mert hogy itt tartunk. De nagyon szívesen, én forgattam nagyon sok fekete-fehéret is, azt nem tudják, hogy én úgy kezdtem. Hát a Prés, ahol megismertük egymást a Willivel, az fekete-fehér volt.
Nemrég nyitottam meg egy kiállítást, ha már ilyen teremben vagyunk. Ez máshol volt, a Goldberg-be kint Óbudán, egy fotókiállítást, és fekete-fehérre volt minden kép. Nekem a csoda volt. És tudom, hogy minden kép százszor többet jelentett fekete-fehérbe. Ezek portrék, hatalmas, fantasztikus, szuggeszív portrék. Gyönyörű arcok, rengeteg zenész, jazzzenészek, akik egyébként is ott van az eufória, és ott van az kép. Szóval ott van valami, amit az arcukról le lehet olvasni. És minden olyan szigorúan szép volt a fekete-fehér és a szürke birodalmában, olyan szigorúan szép volt a fehér falon persze, hogy nem lehetett volna, a színes tönkretette volna. Az annyira fekete-fehér kiállítás volt, hogy ezt nem lehet másképp megírni, csak fekete-fehér. Vannak képek, amit csak úgy szabad meg. És ő tudta, és oda rakott mellé, az egyik helyen hagyott egy képet, ahol megjelent benne egy szín, mintha úgy is tudnának, hogy viselhető lenne, mert valakinek van egy sapka, és egyébként színesbe szokott lenni. Csak egy példának volt ott, és rögtön megint visszalépés a fekete-fehér. És messze többet ért. Azt tudom, hogy az az érték ott van, meg ott nyugszik a színesnek az értéke, de önmagában a fekete-fehér szigorúsága az. Azt mondtam akkor, és ezt a mondatot elfedettem elmondani a megnyitomban, most elmondom legalább, hogy azt a semmilyen teret, az nem ilyen szép volt, hanem egy semmilyen kimeszelt tér. Egy nagy tér, mert kimeszelnek fehérre. Az semmi. És attól, hogy fölkerültek ezek a csodálatos, szigorú portrék, templom téré változott, szó szerint.